Állj meg, meséld el, hogy mit csináltál már megint. Ha rossz leszel, akkor majd odaadlak egy ilyen kukis néninek, jó? Telásták a kutyát. Mit csinálsz? Sramlizol? Hello, mit keresel? Szia! Most próbálom csatlakoztatni a laptopot a Wi-Fi-hez. Nemrég ébredtünk fel. Igen. Kisimult az arcunk, ilyen ijesztő maszkot tett rá a Merci reggel. Reggel nagy csicsergésekre ébredtünk, talán még most is hallani. Rengeteg madár volt itt az erkélyen, és jó volt erre kelni. Itt ebben a trópusi időben, de most már összepakoltunk, megyünk felvenni a bérautót, gyertek. Oda néz, no durians. Jó, büdös. Kijöttünk a repülőtérre, onnan, ahonnan tegnap ugye elvittek minket, csak most egy szinten följebb tudott kitenni ugye az elmenőknél, de mi nem megyünk el, csak a repülőtérről. Gyertek és vegyük fel a bérautót. Rohadt sokan vannak itt ezen a kis reptéren. Nézzétek meg! Nekünk egy szinten lejjebb kell menni. Viszont ugye ma még nem reggeliztünk, úgyhogy kéne valamit ennünk, és arra gondoltunk, hogy itt van 7-Eleven, ilyen bevásárló kis üzletecske, ahol van ez a híres thai meleg szendvics, pár száz forintért, úgyhogy arra gondoltunk, hogy benézzünk oda és megnézzük, hogy mit is lehet-e kapni. Elég kis üzletecske ez. Az nem baj. Az nem baj, nekünk a meleg szendvics a lényeg, meg a kávé. Ja. Nézzük meg akkor. Ez lenne az? Nem tudom igazából, mert én mindig csak a készterméket láttam már ilyen kis szütyőbe teszik bele, de gondolom, hogy meg kell vegyed, ott a mikro, és akkor megmelegítik, gondolom én. Lássuk meg. Na jó, hát akkor én elveszek egy, igen, sonkás sajtosat. Ham and cheese, ez meg croissant szendvics. Van sima sajtos is, van ilyen kis virslivel, spenótos. És akkor úgy van, hogy így megvetted, és akkor itt neked megmelegíti. Van szendvicssütő, és rá van írva a csomagolásra is, hogy itt akkor ezt így csinálják meg. Vettünk 3 különböző szendvicset, 2 kávét, és ezért összesen 230 baht fizettünk. Az olyan 6 euró körül van, szerintem egyáltalán nem drága, és bőven jól fogunk lakni, nekünk ennyi bőven elég reggelire. Tiszta tájok lettünk. Itt a Merci cappuccinója, az én iced macchiatom és a 3 szendvics. Igen, de ez milyen jó tényleg, hogy megveszed a hideg hűtőből, és ő meg a meleg szendvics hűtőben megmelegíti. És nem csak meleg szendvicset tudsz itt venni, hanem mindenféle készételt, amit mondjuk gyorsan be akarsz kapni, de mondjuk nincs is annyi időd, akkor ide bejössz, megveszed, vannak ilyen melegvizes levesek, stb. Szóval azok is tök jók. Ugye ezt itt Ázsiában nagyon szeretik.
És ez is bambuszból van, nem ám műanyagból. A keverő. És akkor ide nézzetek, milyen szépen becsomagolta, beletette külön-külön egy-egy papírba, így, és akkor itt vannak. Ki is veszek egyet. Ez a croissantos virslis, nagyon jó. Nekem nagyon ízlik, és nekem nagyon ízlik ez a jeges macchiato is. Nagyon finom. És most, hogy jól laktunk, akkor még a kávéból van egy kicsi. 11 órára ütemeztük, hogy ide a repülőtérre visszaérünk, és akkor felvesszük itt a kocsit. Hát kicsivel korábban vagyunk még, de menjünk, és akkor vegyük fel együtt. És meg kell találnunk, hogy merre van ugye az autóbérlőcég. Ugye tegnap itt ezen a szinten jöttünk ki, és megmondom őszintén, hogy tegnap, amikor így körülnéztem, nem láttam. Most se látom még. Csak kíváncsiságból, mert biztos, hogy itt a reptéren rosszabbul váltják, tehát 1 euróért 32 batot kapsz. Szerintem ennél jobban tudjuk váltani. Visszatérve itt a pénzváltások közepette, mi most még itt nem váltunk, mert eddig kártyával el voltunk, egy éjszakát töltöttünk itt, szóval nem is nagyon kellett volna még kávé. Szóval tegnap, amikor itt körülnéztünk, akkor nem láttam az autóbérlő cégeket, közben nézek a felső emeletre is, hogy hát ha látom ott, még egyelőre ott se láttam, úgyhogy hát keressük meg együtt. Na, itt volt a sarkon a Europcar, erre itt befordulunk jobbra, elvileg itt lesz a mi kölcsönzött cégünk. Szakad az eső, és át kell mennünk most a Domestic terminálra, mert állítólag ott van a Sixnek az irodája, úgyhogy most oda átballagunk itt ez a kis fedett járda alatt, és megtaláltuk, áttértünk ide. Kicsit el van dugva, de hát az nem probléma. És akkor lássuk, hogy mit adnak nekünk, ugye nálam. Személy szerint ez mindig ilyen kritikális pont. Hát szeretek jó autóba ülni, ez ennyi. Szóval itt vagyunk, most már végre tudjuk használni azt a nemzetközi jogosítványunkat, amit még Japán út előtt kértünk ki, úgyhogy végre volt értelme, és hát akkor most lássuk meg, hogy mennyire fog flottul menni ez az egész. Megyünk felvenni az autót, ugye megyünk a papírral, először lecsekkoljuk, hogy minden rendben van-e, hogy hol van rajta sérülés, még annak ellenére, hogy full kaszkós a gépezet, annak ellenére ugye le kell csekkolni, ahogy egyébként nagyon kedvesek voltak. Ők is hajlongtak, megköszönték, segítőkészek voltak, mondták, hogy ha korábban adjuk vissza, akkor olcsóbb lesz, mert ugye bankokban nem biztos, hogy vezetünk, de majd meglátjuk. Ah, it's our car? Yes, yes. Okay. Ide hozták a kocsinkat. Felveszem videóra azért annak ellenére, hogy van full kaszkunk, mert kérték, hogy mi is csekkoljuk le az autót, hogy milyen sérülések vannak rajta, mert az összes kereke sérült, és még a hátsó csomagtartó is, úgyhogy az a biztos, hogyha megvannak ezek a sérülések, nem ám aztán a végén majd ránk fogják testálni ezeket a dolgokat. Hisz ismertek már minket, nekünk nem volt jó ez a kocsi, úgyhogy úgy döntöttünk a Mercivel, hogy szólunk, hogy adjanak már egy kényelmesebbet, ugye Japánban is ezt már egyszer eljátszottuk, akkor is egy ilyen fapados kocsival akartak minket több száz kilométerre elküldeni. Úgyhogy most úgy döntöttünk, hogy megint bemegyek és megkérdezem, hogy van esetleg valami más, bár kérdeztük, mikor átvettük, azt mondták, hogy nincs, csak ez van. Úgyhogy azt ígérték most nekem, hogy egy legújabb Yariszt fognak idehozni, ugye állítólag ez is egy új volt, de mindegy. Úgyhogy szeretnénk kényelmesen utazni, úgyhogy mindjárt ide fogják hozni megint nekünk az autót, és akkor reméljük, hogy most már szerencsésen fogunk tovább menni. Nézzétek meg közben, hogy mekkora nagy tumultus lett, na ezért kellenek ide biztonsági őrök, sípolgat itt össze-vissza, áll a forgalom, ugye előbb itt álltam, elém álltak, mögém álltak, mindenhova is álltak. Szúrtam a kocsit, úgyhogy gyertek és vegyük át. Azért ez már valamivel jobban néz ki, és még az első szélvédője is be van sötétítve. Nagyon maffiák leszünk ám. Hát hallod, ez a kocsi pont úgy néz ki, mint hogyha maffia lenne. Kis segdugat. Olyan déjà vu van. Ja. Jót beszélgettél a cseh.
Ugye? Milyen jót beszélgettünk? Kérdeztem, hogy ez akkor az új autónk, és akkor így nem szólt semmit. Nagyon barátságos. Srácok, nézzétek, így beférnek a dolgok ebbe a kis autóba. 3 bőrön, tökéletes. Ez annyival jobb igazából, hogy ez újabb, kevesebb benne a kilométer, van itt ilyen navigáció, vagyis hát kitükrözés elvileg, szóval onnan tudjuk nézni. Az a másik eléggé le volt harcolva, Ez olyan volt, kívülről is jobban posztulat. néz ki. Ja. Plusz be van sötétítve, ilyen 3 M-es fólia van rajta. Ja, elég durva. Kicsit most összegyűltünk itt a reptér környékén. Ugye nagyon sokan vették fel a bérautójukat. Nagyon sokan rendeltek reptéri transfert innen. Tomi állítgatja az ülését. Próbálja megtalálni a jó ülés pozícióját, és nagyon pára van amúgy. Nem hiába használják a legkondit, de a Merci annyira nem szereti, én se annyira. De próbálunk valami kis levegőhöz jutni itt az utastérről. Ugye az a jó, hogy Japánban már sikerült jól sok rutint szerezni a jobbkormányos közlekedést illetően. Itt azért kicsivel nagyobb a káosz, szóval megy itt mindenki mindenfele, nem olyan rendezett körülmények között, mint mondjuk Japánban. Úgyhogy most már nem tudnak legyőzni minket a tapasztalatukkal. Amúgy ez szerintem nagyon jó, hogy így be van sötétítve, mert nem látnak be kívülről. Teljesen el tudsz vegyülni ugye a helyiekkel, mert azt hiszik, hogy helyi vagy szerintem, mivel kevés bérautó van besötétítve. Igyekszünk beleolvadni a környezetünkbe. Mondjuk én, ha tehetném, akkor, hogyha otthon is ezt engednék, nem csak a B-oszloptól hátrafele, én biztos, hogy besötétítetném így az ablakomat a kocsin. Mert egyrészt tök jó, mert UV-szűrő, ugye az autóban is egy csomószor le tudsz égni, az a feled, amelyiket éri a nap, illetve még a hő ellen is véd nyáron, szóval tök jó. Megálltunk egy cselkútnál felfújni a kerekeket, mert laposak sajnos. Úgy van az egész, hogy ide futott, megnézte, hogy akkor milyen autó, körülbelül beállította ott az oszlopon, hogy hány kilopaszkált fújjon bele a gumikba, és csak lecsavarom a kis szelepfedelet, rádugom, és nekem semmi dolgom nincsen. Szóval ez ennyi. És akkor itt felfújja szépen magának. Itt a hátsót lehet látni, hogy elég laposkás volt, és akkor most szépen így felfújja nekünk, ez tök jó. Most a Lion Sing nevű kilátóponthoz jöttünk, innen rá lehet látni egy ilyen eldugott kis beachre, meg így erre az öböl részre, szerintem nagyon szép. Most már kezdünk akklimatizálódni. Most pedig tovább indulunk a Patong Beach felé, és ott is körülnézünk, ugye megnézzük azt a környéket is, és ellátogatunk egy piacra. Come rain down your presence. Jesus, come, inhabit the praise of the sinner and saint. Jesus, come, and Jesus, move. Na ezt nézzétek, itt aztán van rendszerezés. Össze-vissza föl vannak tekerve a kábelek. Csak tönkre ne menjen, mert aztán nem tudod, hogy mi van. Tudod, hogy mi zavart engem meg, hogy ide bejöttem a kétsávos egyirányú utcába?
hogy ez a platós autó így áll. De nem baj, mert végül is itt meg tudtunk állni. Szóval látjátok, nálunk sem mindig minden tökéletes, hiába tudok, meg szeretek vezetni. Sehol nem volt kint egy behajtani tilos vagy kötelező haladási irány, ott állt az út szélén itt az a platós szürke autó. Én meg jóhiszeműen bekanyarodtam, csak nem értettük, hogy miért néztek olyan csúnyán. De most már tudjuk. És a következő kérdés, mit keres egy cowboy itt Patong Beach-en? Ugye hát ezt még Texasból vettük ezt a kalapot, és hát nekem nincs más nyári kalapom, mint napsütés ellen. Jó, mondhatjátok, hogy most nem is süt a nap, de ilyen szórt fény van, amúgy be vagyunk napkrémmel és naptejjel is kenve, és itt vagyunk tényleg a Patong Beach-en, hogyha arra elfordulunk, akkor láthatjátok is a gyönyörű homokos tengerpartot, és most itt fogunk egy kicsit sétálni, közben szemerkél az eső, azért is vettem fel a kalapot. Szóval ez a Patong Beach nagyon híres az éjszakai életéről, nagyon nyüzsög, lehet is látni, hogy nagyon sokan vannak itt a tengerparton, és rengeteg itt van egy úgynevezett Bangla Road, ahova most fogunk elmenni. Vannak itt ilyen gogóbárok, meg ilyesmik, ezeket is meg fogjuk nézni, ugyan most nem este vagyunk itt, de hát nappal is. Hogyha már itt vagyunk, akkor oda lesünk. És úton útfélen vannak ilyen utcai járusok, nézd csak, itt is. Menjünk közbe. Itt is van egy kóborkutya a háttérben, ahogy jöttünk az autóval, útközben is sokat láttunk, hogy így mennek, és akkor keresgélik az élelmet, turkálnak a szemétbe. Most szerintem hozzájuk azért nem kell oda menni megsimogatni őket, mert ugye ki tudja, hogy veszettek-e, vagy hogy valami bajuk van-e. De azért érdekes, hogy így ennyit láttunk már, és alig vagyunk itt pár órája. Nézzétek meg itt is, hogy mennyi robogó áll itt az út szélén, rengetegen járnak robogóval. Ugye sok turista is robogót bérel itt a környéken. Sokkal hárman mennek egyen, és mit vettél még észre a robogóval kapcsolatban, hogy? Még bukós isak sincs rajtunk, így ahogy most én vagyok, papucsba, simán csak így csapatják. Megengeditek, akkor pár szóval jellemzem a vezetést. Nagy a forgalom, figyelni kell, nagyon sok a motoros, kicsit inkább így az olasz, illetve francia részhez tudnám azt hasonlítani, amúgy türelmesek az emberek egymással, és hogy egy kicsit kellően erőszakos vagy úgy, ahogy mondjuk otthon vezetnek az emberek, akkor egyáltalán semmi gond nincsen az itteni vezetéssel, egyszerűen csak tudni kell, hogy mit akarsz, és akkor mész. Nem szabad habozni, mert ugye általában, hogyha habozol, abból szoktak lenni a balesetek. Például ezeket lehet kibérelni, ezek ilyen újabb Honda motorok, de sokszor olyanokat adnak, hát ami hagy néhány kivetnivalót maga után. Nekem mondjuk ezek a Hondák, ezek tetszenek, ezek tök jók, biztos jó erős is. Valószínű, hogy Bangkokba, hogyha ott leszünk, akkor ott motorral fogunk, vagy robogóval fogunk közlekedni, nem pedig autóval. Hát, valószínűleg így lesz ez a terv, aztán majd meglátjuk. Megnézzük előtte a kókuszdiót, meg ezeket a turmixokat, hogy miket Mercike árulnak. minden áron kókuszdiót akar. Nem, már csak ezt nézzük egy csomó ideje. kíváncsi vagyok, hogy mennyibe került, mert ahogy jöttünk, ott az útszélén például 100 watt volt. Ott van kiírva, nézzük meg. Itt a Turmix, az is szintén 100 watt egyébként. 120-ba kerül. Itt is 100-ba kerül, de itt a Turmix. Milyen jól néz ki. 120 drága, nem? 80-ba kerül, oda ki van írva. Ja, hogy az a a friss kokkuszvíz. A koktél volt a 120. A koktél a 120 meg 100-ba kerül. A kutyafáját. De olyat készítetsz, amilyet te szeretnél. Ja, értem. Szóval szerintem ez egyáltalán nem drága. Hogy... Itt állunk a zebrán, jönnek az autók, de mi most itt át fogunk menni. Szépen így. Arigato, vagy mit szoktak itt mondani? A reptéren ugye nem váltottunk, mert ott 31 wattot adtak volna 1 euróért, viszont itt át tudtuk váltani az eurónkat. Itt 35-öt adtak érte, szóval már nyertünk vele, hogy vártunk, és most viszont tudjuk csapatni, mert nálunk van a pénz. Oda néz, jön az autó! Azért van rajtam sapka, mert nagyon göndörödik a hajam, úgyhogy most veszünk rá ilyen kókuszolajat, és ezt kifejezetten a Tomi ajánlotta, Tomi ajánlásával.
észrevettem, mutatom neki, hogy nézd, kókuszolaj, ezt te szereted. És akkor utána eltette a telefont, megzavartam a képletet, mert mutattam neki, hogy nézd, van hidegen sajtolt, ilyen organikus is. Vegyél azt? És akkor hú, gyorsan akkor azt is megnézte, és akkor azt tetszik neki, úgyhogy most akkor itt a pénzváltó mellett bemegyünk, és akkor megnézzük ezt is, mert nagyon szeretjük az ilyen természetes dolgokat. Úgy, mint ezt, ugye itt lehet ilyen mentolos dolgot szipúzni. Ezt az inhalálót. Vagy inhalálni. Na most akkor ilyet is veszünk, és akkor kicsit... Tiszta tájok leszünk. Jó. Megvettük a Mercikének a kókuszolajat, ilyen hidegen sajtoltat, 379 baht volt. Meg vettünk, amit itt Tájföldön nagyon szeretnek, ilyen inhalálót. Ezt is ki fogjuk próbálni, ez azt hiszem, hogy 69 bahtba került, az olyan 2 euró, 2 frank. Szóval... Amikor szívott tágítja az orrlyukakat, meg ilyen frissesség érzetet ad, tehát így kicsit felpörget téged. Úgyhogy most ez nekünk kell, mert fáradtak vagyunk. Adhatod is, ne csomagolj. Ja, már ne csomagoljam el, jól van. Ja, és amit még el szeretnék nektek mondani, hogy igazából mindenhol lehet eddig, ahol voltunk, kártyával fizetni, de nagyon sok helyen, hogyha kártyával fizet, akkor ilyen 3%-ot még hozzátesznek az árhoz, hogyha nem tudsz készpénzzel fizetni, tehát van rá lehetőség, csak egy picivel drágább az ár. Ugye az ellentétje mondjuk a japánnak, ahol azért is kedvezményt adtak, hogyha kártyával fizettünk, de igazából ez nem probléma, most váltottunk pénzt, úgyhogy meg tudjuk így oldani. Aztán a másik meg, hogy kinyitottam, és azt a rohadt életben nagyon durva. Hú, nagyon jó. Jó kis inhaláló. Kérem vissza. Köszönöm. Azt nézzétek, itt lehet szörfözni. Ez egy ilyen phuketi szörfbár. Iszol egy italt, és hogyha elég bátor vagy, akkor oda mehetsz gyakorolni. Bejöttünk egy nyugisabb kis utcába, és akkor itt már árulják a portéket, mert ugye itt a közelben van egy ilyen nagy hamisítványpiac is. És Tomi, állj meg, meséld el, hogy mit csináltál már megint, ugye Spanyolországban ezt már megcsináltad. Mikor mentünk Andalúziába, mit csináltam meg? Hát otthon hagytad a szemüveget. Igen, és engem hibáztatott, képzeljétek el, hogy én miért nem szóltam neki, mint egy óvodás, hogy én elhoztam a sajátomat, és én miért nem szóltam neki, hogy ő is hozza el. Hát azért nem szóltam, mert amikor beültünk az autóba, akkor mondtam, hogy hát én elteszem a szemüvegem, jó? Oké, mondja, jó, oké. Aztán eltettem az enyémet, kiszálltunk a reptéren, ugye, ő meg elfelejtette. És ott eszmélt rá, hogy hát hoppá, nem hoztam a szemüvegemet. Hát nem baj. Mikor eszméltem rá? Szingapúrba kb. Igen. Most büntetésből kapsz egy hamisítványt. Nekem nem kell hamisítvány amúgy. De most fogsz kapni egy hamisítványt. Nem, hát nekem nem kell hamisítvány, van jó kis szemüvegem, Andalúziába vettünk egyet. Azt elhagyta Azt amúgy egyébként. azóta nem találom valami oknál fogva. Úgyhogy még jó, hogy nem drága azt szemüveg mondta nekem, volt. hogy amúgy megvan valahol. Ja. Valahol biztos valakin, igen. Hát vagy elvették, nem tudom, mindegy, nem is ez a lényeg igazából. Menjünk arra. Nem is ez a lényeg igazából, hanem nem találom, de hála Istennek, hogy ez nem ilyen drága szemüveg volt. Amúgy a drágább szemüvegeim azok mind megvannak, és még azóta is mindet tudom használni. Szoktam váltogatni őket. Igen, na mindegy. Ja. Tomi, megnézzük, hogy mit tudunk neked venni. Itt vannak ezen a részen ezek a bárok, ugye ezek a gogó bárok. Tomi, nem tudom, szeretnél, hogyha rossz leszel, akkor majd odaadlak egy ilyen kukis néninek, jó? Merci azóta, amióta tudjuk, hogy idejövünk Tájföldre, ezzel fenyeget, hogy kukis nénihez akar engem elfizetni. Mind a másnaposokban a fogorvost, úgyhogy a doktor köcsögöt. De hát... Szóval visszatérve a hamisítványokra, egyébként mi azért vesszük meg ezeket az eredetiket, mert nyilván, hogy jobb a minősége, de mivel most a Tomi büntetésben van, ezért ne tiltakozzál, most kipróbálod
hogy milyen. Veszünk neked egyet. Egy guttit veszünk. A Merci is mondta, itt vannak ezek a gogóbárok, mert a Bangla Roadon vagyunk, itt vannak ilyen mindenféle szexműsorok, meg táncosok, meg nagyon drága italok vannak ezekben a bárokban, tehát jóval magasabb áron vannak, tele van turista csapdával is természetesen, úgyhogy mindenféle ilyen transvestita műsorok is vannak itt, ami minket annyira nem érdekel, de hogyha valakit ez érdekel, akkor ide jöjjön el és itt nézze meg. Most pedig bemutatok nektek egy tipikus turista csapdát. Mész, nézed a táskákat, majd rátapad valaki. Azt mondja neked, hogy gyere velem, nálam megkapod a legjobb minőséget. És mielőtt észbe kapnál, már be is rángattak egy eldugott boltba, mert állítólag itt rejtegetik a legjobb másolatokat a hatóságok elől. Amikor bemész, onnan nincs menekvés. Órák, táskák, övek, minden van tényleg, és elkezdődik a pszichológiai nyomás. Ha csak ránézel egy cuccra, az eladó már érzi, hogy érdekel, és onnantól nem hagy békén. Mi tudtuk, hogy ez hogy működik, de persze a kíváncsiság győzött, hogy tényleg jobbak-e a termékek, mint az utcán. És azt kell, hogy mondjam, hogy igen, valóban jobbak voltak, de még mindig nem az eredetiek. Az eredeti azért luxus, mert nem mindenki engedheti meg magának, az anyagok, a kidolgozás, az évekig tartó tartóság. Persze ránk is próbáltak mindent sózni, mert ha egyszer bent vagy, már nehéz kísértelni üres kézzel. De ugye mi amúgy is akartunk venni napszemüveget, és végül vettünk is, illetve egy Dior táskát, ami majd jó lesz a strandra. Kétszer is gondold meg, amikor ilyet ajánlanak, hogy elmész-e. A második, ha már ott vagy, akkor nem mutasd túl nagy érdeklődést, mert akkor rögtön engednek az árból, és csak akkor menjél velük, hogyha tényleg venni akarsz valamit. Az ajánlott árnak mindig a felét mond, vagy annál kevesebbet, és akkor kialakul a végső ár. Ha pedig azonnal igent mondanak az ajánlatodra, akkor még mindig túl sokat mondtál. Franciaországban ugye a gyalogosoké a minden, ott is megállnak ilyen nagy forgalomba. Tapasztaltak vagyunk, úgyhogy ilyen utakon már simán át tudunk menni. Elkezdtek szállingozni az emberek az utcán, egyre többen vannak, ahogy közeledik az este, iszogatnak már, néhány bár ki is nyitott, és egyre több árus jött ki ide az utcára. Nagyon pezseg, nagyon nyüzsög, nekem ez nagyon-nagyon tetszik. Ha megjött a kedved egy kis tetoválás csináltatáshoz, akkor ide is be tudsz menni, és mindenhol itt vannak ezek az utcai árusok, nézzétek meg, itt a platón utaznak, viszik a jeget, meg a szemetet, meg mindent, úgyhogy tök jó. Annyira néztem a szemüveget, gondoltam, bosszút állok a Mercin, és veszek én is neki valami kis finom hamisítványt. Annyira néztem, hogy a csávó hozta nekem a Camu Dior szovás parfümöt, ide fújt a kezemre, és még mindig letöröltem, de még mindig éget. Szóval azt mondjuk lehet, hogy nem vennék itt parfümöt. Itt volt a utcai árusnál volt gyíkhús is. Oda nézzetek, hogy mennyi hajvágó szalon. Ez most már ebbe a kis utcába, itt most már a 4. Hát most erre rácsesztek, mert belőlem nem fognak tudni pénzt kicsikarni, mivel a hajam már rövid, úgyhogy 50 batért tudsz mosni egy kiló ruhát. Nézd, és itt lehet venni cuccocskát. Látszik, hogy miért nevezik így gandzsának, ezért, mert itt is így van kiírva. És itt vigyázni kell, ugye, ha szórakozni mész este, mert könnyen belecsempészhetnek valamit az italodba, szóval azért nézd meg, hogy amikor megrendeled, akkor ott előtted nyitják ki konkrétan. Meg ugye nyilván üveg az is fontos, hogy ne ilyen műanyag flakon legyen, ezt be tudják injekciózni. Na itt is van egy kifinomult rendszer, oda nézzetek. Ember legyen a talpán, aki ezt megfejti. Te, Józsi, kábelszakadás van, javíts már meg, légy szíves. Együnk egy jó kebabot. Nézd meg itt, szépen. Nem tudom, kezdek éhes lenni. Oda nézd mekkora. Jó, de jól néz ki. Ez jól néz ki. Ennél belőle? Megkóstolunk egyet? Szóval az a lényeg, hogy most sétálunk már vissza a kocsihoz, és pont mondtam a Mercinek, hogy nekem nagyon tetszik ez az idő, és most nem süt a nap például, már az eső sem esik, esett az eső, és annyira kellemes, jó, hogy egy kicsit párás, de nagyon kellemes idő van, és én ezt nagyon élvezem. Lejöttünk ide a beachre, és az első, ami feltűnt, hogy ott van mögöttem egy magyar zászló, de nem csak egy
magyar van, hanem van itt svéd, svájci, mindenféle nemzetiségi tulajdonképpen, hogy ezzel is kedveskedjenek ugye a turistáknak, mert ide tényleg mindenhonnan a föld, minden részéről jönnek emberek megnézni ezt a csodás tájföldet, és lehet bérelni itt jetskit, lehet bérelni hajót, vagy mi is megpróbálunk hajót bérelni. Jobban szeretnénk úgy kimenni a szigetekre, de majd meglátjuk, hogy hogy fog az összejönni. Na, nézzétek meg, itt vannak az árak, hogy 30 perc. Jetski 1500 bahtba kerül, 2 főre 2000-be. És akkor ott a gyanútlan turisták most elindulnak kifele. Nézd meg. It's fine. You're just looking for. Thank you. Thank you. Okay. És akkor most nézzük meg, hogy milyen a víz. Belemerészkedek. Hozom a papucsomat. Így. Nézzétek. Tomi már megy. Nagyon jó a víz. Nagyon szép ez a tengerpart. Rengetegen vannak itt. Majd ennél nyugisabb helyekre is ellátogatunk. És így ki lehet ülni itt sétálgatunk. Szerinted is esőre áll az idő? Aha. De nagyon Nem tudom most mi van az időjárással, erre egyébként ez nem szokványos, hogy egyszer esik, egyszer nem. Most nem az esős évszakba jöttünk. Itt végig sétálunk, és akkor majd ott fölmegyünk, mert arrafele parkolunk. De nagyon jó itt a homokba sétálni. És oda nézzetek, ott elásták a kutyát. Látjátok? Nem tudom, hogy miért, lehet, hogy lehűtik a testét. Másik meg előbb kaparta. Ott van egy ilyen mentőállomás, tiszta rozsda. Egyébként ez a tengerpart semmihez sem hasonlítható. Mit csinálsz? Sramlizol? Sramlizol? Azért ez elég vicces, nem? Nézzétek! Most ezzel röhögtök. Utálom, mikor belemegy a papucsba a homok, és most tiszta homok a papucs. És mikor a fenekedbe megy, az jó? Hát azt se szeretem. Ez milyen jó így, az itt megyünk, munka után vagyunk, már majdnem 6 óra van, mindenki megy haza a munkából, láthattátok a forgalomat, hogy csúcsforgalomban vagyunk most, és akkor itt állnak így az utcán az utcai járosok, itt így mész érted, hogyha megéhezel, szerintem még ki is szolgál, miközben itt tácsorogsz a dugóba, szóval teljesen rendben van. Amúgy annak ellenére, hogy ilyen csúcsforgalom van, az emberek figyelnek egymásra, előzékenyek, beengednek, szóval teljesen rendben van. Itt pedig a masszőrök várják a pacienseket, hogyha esetleg elfáradnánk a dugóba állásba, akkor kicsit a lábunkat meg tudnánk masszíroztatni. Itt is megy az alkudozás, akárhova mész, most már tényleg mindenhol látsz ilyen hamisítványos boltokat. Vannak nagyon-nagyon gagyik, de vannak, mondom, tényleg nagyon jó minőségűek is, meglepően. Bár mi nem vagyunk ilyen hamisítványoknak a hívei, látjátok, most azért mégis beadtuk a derekunkat. Oda nézzetek, mennyien vannak. Megyünk, srácok, a Malin plázába, átverekedjük magunkat, el ne üssenek. Így. Semmi hirtelen mozdulat. A motoroson kívül mindenki szépen nyugodtan jött, és ezért tudunk ilyen nyugodt szívvel így az autók között átmenni. De van egy-két motoros, aki eléggé agresszív, de hát most Istenem, ez van. Nézzétek, srácok, itt van egy Central Perk nevű hely, ugye a jó barátokból. Aki szeretné, annak ki lehet bérelni ezt a helyet. Na, itt vagyunk, srácok. És hát, hogy miről híres ez a rész,
az olcsó street foodról, ugye a hamisítványokról, meg vannak normális nyári ruhák, szóval vannak normális nyári ruhák, azokat is lehet venni. Hát vannak jó cuccok, de több a gagyi amúgy szerintem. És menjünk át a másik sorra. Én amúgy itt egy jó pad thait ennék, hogyha tényleg, ahogy mondtad, annak jó ilyen street foodosok, akkor azt megkóstolnám. Egy jó kis üzlet. És akkor itt már az ízek és az illatoké a főszerep. Itt még van egy-két ruhástand, amit szerintem az összes ruha felvette a kajának az illatát, mert annyira erős illatok terjengenek itt, és akkor átértünk a kajás részre, illetve a báros részre már. Tök jó, annyira más a hangulata így rögtön ennek a piacnak, tök nyűsgő meg minden. Itt le lehet etetni a lábadról a mindenféle ilyen bőrkeményedést, meg gombát. Nézzek, milyen éhessek. Szépen ide a lavorba, megmosod a lábadat, aztán utána amúgy megeteted. én simán kipróbálnám ezt. Igen? 100 bucks, 15 perc. kerül, 15 perc. Aha. Komolyan. Etetni akarod? Az 3 euró. Aha. Leheteted róla? Aha, De a tiéd az nem gombás, akkor mit esznek? nem tudom. Na? Akarsz etetni, vagy nem? Amúgy igen. Akkor eted. Ketten beüljünk egybe. Nem, majd te eteted. Na, Nem, gyere. ketten Felveszlek. egybe. Felveszlek. Mi az, hogy Ketten. ketten egybe? Hát, hogy leülünk oda. Ja, egymás ketten mellé, igen. de akkor kivesz fel minket, érted? Mi veszünk fel magunkat. Na, jó van. A lábunkat kell fölvenni. Kell már lábat most, mint a utolsó vacsora előtt. Beetetés. Mehet. Mehet. Hú, de rámentek a lábára. A rohadt életben. Elvetted a halaimat. Nézzétek meg, hogy szeretik. És nagyon csikiz azt a rohadt életbe. Átküldöm őket a Mercire. De az összes megint az én lábamon van, most meg kiveszem akkor. Nem áll, léci. Au. Tedd már vissza. De hogy menjenek már rá a lábadról? Hát nincs értelme az egésznek. A tiédet jobban szeretik. Léci, Igen. tedd vissza. Na de- Hallod? Nem áll, De én léci. nekem végig ilyen érzés. De Úgy nincs értelme a fiszpának, ha nem mennek rá a lábadra, csak az enyémre. Mire fizettük akkor ki azt a kemény 2,5 frankot? Hát csikizett, még sosem voltam ilyenen. És akkor most, hogy így jövünk tovább, itt pedig itt, nézzétek meg, faszénen sütik a különböző tengeri herkentyűket, halakat, nagyon jól néznek ki ezek is. van olyan fagyi, ahol a kókuszdiónak a héjába teszik bele a fagyit, és akkor leöntik kókuszszósszal. Nézzétek meg, biztos nagyon finom lehet. Ki lehet választani, hogy mit szeretnél enni. Szegények, azért én sajnálom őket. Az egyébként, ami nekem nem tetszett, hogy most itt az előbb, ahol voltak kiállítva ezek a halak frissen, az tök jó. Viszont voltak mellette kagylók, meg már meghalt halak, meg rákok, ugye elkészítésre, és tele volt az összes légyjel. Ez annyira mondjuk nekem nem jött be. Nézzétek meg, hogy itt is például előre el vannak készítve, ki vannak téve, meg itt se ennék. Mert a csirkét, főleg halat, biztos, hogy nem. Thank you, thank you. Tavaszi tekercs. Nagyon jó illata van. Nagyon finom. Hú, ez tintahalas volt, nekem ez nagyon ízlet.
Vásárlás után megérkeztünk a hotelbe. Itt fogunk ma aludni, sőt nem csak ma, hanem holnap is. Visznek minket. 5 csillagba vagy. Megérkeztünk most már a Phuketi szállásunkra. Egy alapszobát foglaltunk igazából, de kaptunk egy ilyen upgrade-et. Az alapszobához is volt medence, de ehhez privát medence van, és ez a szobában a legjobb rész szerintem. Nem az, hogy hatalmas helyünk van, mert van konyhánk, tehát ha akarnánk, akkor tudnánk főzni. Van egy nappali részünk, akkor nézzétek meg, hogy milyen jól néz ki itt ez a hálószoba rész, aztán a fürdőszoba, ahol előbb volt egy 100 lábú. Azt a rohadt életbe, de megijedtem. Jézusom! Na igen, ezért kell bezárni az ajtót. Egy hatalmas nagy trópusi 100 lábú, amitől nagyon megijedtem. Vigyázni kell. És ide ki is van írva, hogy be kell csukni az ajtót, különben bejönnek ugye a szúnyogok, különböző bogarak, meg még ki tudja mik. Így kell másznom. A hülye ágy alatt keresnünk neked a 100 lábot, kis 100 lábú baszki. Akkor ezt a csankot... Sőt, már behűtöttem, ne izgulj. Na, bement a delfin lubickolni. Te meg közben iszogatod a seritart. Nehogy megidd egyedül. Na, hes, menj innen. Kijön a... Na, még egy kicsi. Na, még egy kicsi. Most a másik kezednél. Olyan egy hülye. Srácok, akkor innen a medencéből köszönünk el tőletek, hogyha tetszett ez a rész, és akkor nyomjatok egy lájkot. Iratkozzatok fel. Igen, ne felejtsétek el a feliratkozás gombot megnyomni, és mindenképpen kolompoljatok is, hogy a következő tájföldi kalandozásunkról is időben értesítést kapjatok. Igen, a csatornatagok pedig kapnak extra tartalmakat, úgyhogy szeretnétek, legyetek csatornatagok, és ajándékot kisorsolunk majd innen Tájföldről. És a Discord csatornánkat se feledjétek, hiszen ott egy nagyon jó közösséget szeretnénk veletek, ti veletek nézőkkel építeni. Úgyhogy a következő részben találkozunk. Újra a vihar! Sziasztok! Ciao, ciao! Hello!